Alternatív gyógyászat vagy orvostudomány? Hát úgy gondolom, hogy a mai világban egy nagyon felkapott téma az alternatív gyógyászat, és számos gyógyítóval tudunk találkozni a mai világban, viszont én úgy gondolom, hogy azért nagyon kell vigyázni arra is, hogy ki az, akivel szóba állunk, ki az, akire az egészségünket, az életünket, vagy a környezetünk, családtagjaink egészségét rábízzuk. Számos olyan gondolatmegmozdulás van, hogy nem szabad orvoshoz menni. Van a másik ellenirány, aki azt mondja, hogy csak is és csak is az orvostudomány tud segíteni. Én úgy gondolom, és a saját tapasztalatomból is tudok beszélni, hogy észszerűen, jó átgondolva, felkutatva alaposan a kettő ötvözete, tehát a medicina, mivel hogy vannak helyzetek, amikor gyorsan, rögtön és akkor kell egy segítség, valamint az alternatív gyógyászat észszerű alkalmazása és a kettő egyensúlyának a megtalálása az, ami megoldást tud nyújtani számunkra. Én hiszem azt, hogy a gondolkodásunk, a lelki egyensúlyunk, a világnézetünk, az, ahogyan önmagunkhoz állunk, az nagyon sokat tud segíteni, és óriási változásokat tud hozni az életünkben. De úgy gondolom, hogy nem szabad a ló túloldalára esni. Nem szabad elhinni olyan lehetetlen dolgokat, amik a végén esetleg egy ennél nehezebb helyzetbe vezetnek. Nem szabad olyan kezeléseket visszautasítani, ami lehet megmenteni akkor momentán az életünket, hanem nem tudjuk, hogy kinek a meggyőzése véget hatására. Talán képesek vagyunk lehetetlen dolgokat is elhinni. Tehát hiszem, hogy az egyensúly megtalálása, a test, a lélek és az ész, a három együttes, közös kezelése, orvoslása, gondozása nagyon-nagyon sokat tud segíteni abban, hogy ha problémánk van, akkor azt megoldjuk, ha egészségi problémákkal küzdünk, azt valamilyen szinten fokozatosan orvosoljuk, vagy ha nincs is, akkor tartsuk fent az egészségünket, és vigyázzunk arra, hogy ne kerüljünk abba a helyzetbe, amikor már nincsen más megoldás, és tényleg a kémiai gyógyszerekhez kell nyúlni.